Most megkérdem a szervezőktől, hogy van-e idő vitára, hogy elkezdjük a vitát, vagy nincs. Či máme času na diskusiu, či by sme mali pokračovať a diskutovať hoci 10-15 minút? Akár 10-15 perc víto iš. Robiť vytára, 10-15 perc. Tuto hlavný organizátor hovorí, že 3-4 otázky a na to by odzneli nejaké odpovede jednotlivých prednášateľov, samozrejme z tej prvej časti. Tehát a szervezők azt állítják, hogy lehet vitát kezdeni, mégpedig a 3-4 kérdést fel lehet tenni, és az előadók közül válaszol az, akit érint ez a kérdés, de persze ez az első blokkra is érvényes, az első szekcióra is, tehát a 6 előadás ugye összesen elhangzott. Kérem, megnyitom a vitát, ott már van. 6 prednášok a k tomu by mohli byť 3 otázky, 4 odpovede na ne. Dziękuję. Dziękuję bardzo, szanowni państwo, szanowni gospodarze. Tisztelt vendéglátók. Tam stanąć też. Hölgyeim és uraim, tisztelt konferencia. Przyznam się państwu, że przed przyjazdem tutaj na tę konferencję miałem rozmowy, które wskazywały, że słuchaj, może lepiej nie przyjeżdżaj. Elismerem önöknek, hogy mielőtt ide jöttem erre a konferenciára, volt egy olyan beszélgetésem, amelyben azt ajánlották nekem, hogy ide figyelj, jobb, ha nem mész el erre a konferenciára. Powiedziałem, że to jest nonsens. Mire én azt válaszoltam, hogy ez lehetetlen nonsens. Że dyplomacja publiczna nie jest po to, żeby rozmawiać o pięknym Balatonie, czy Tatrach, czy Mazurach. Hisz a dyplomacja feladata nem az, hogy a szép Balatonról, a Tátra szépségeiről cseréljen információt. Tylko żeby rozmawiać o sprawach trudnych również publicznie. Hanem azért az a feladata, hogy a nehéz dolgokról is beszéljen és nyilvánosan beszéljen róla. A dla mnie osobiście też ta konferencja jest niezwykle cenna, bowiem jako ambasadora Polski na Słowacji, ale również hungarysty. Én, mivel magyar szakos is voltam, ha jól értem, nagykövetként ezért is tartom rendkívül értékesnek a magam számára ezt a magyar szlovák konferenciát. Byłem studentem w latach 80-tych. 80-as években valóban a varsói magyar... O tabu, o których wspomniał pan Franciszek Mikloszko. Magyar tanszéken... To mimo bardziej otwartej atmosfery uniwersyteckiej... És több olyan tabuval találkoztam, amivel Franciszek Mikloszko beszél. I pewnej wolności annak ellenére, hogy a Varsó Egyetem egy nyitott egyetem volt. To, żeśmy się nie uczyli. Znaczy przynajmniej na wykładach... De bizony ezek a kérdések nem szerepelhettek az előadások témaköreiben. Dlatego nazwisko Esterházyego nam hungarystom się bardziej kojarzyło z Péterem Esterházym, który był równie trudnym w odbiorze człowiekiem. Minket magyar szakosokat inkább Esterházy nevéről, az író Esterházy Péter jutott eszünkbe, akit szinte nem volt könnyű elfogadni akkoriban Lengyelországban. Ja nie wiem, czy po tej konferencji będzie można powiedzieć, nawiązując do tego motta pana, które przytoczył pan profesor Kisz, że my hero, your enemy, i zmienić to na my hero, your appreciation. Nem tudom, hogy a konferencia végén eljutunk-e oda, hogy a my hero, your enemy jelszó, tehát az én hősöm, a te ellenséged, helyett ezt tudjuk mondani a végén, hogy az én hősöm, a te, nem értettem a szót. Appreciation, czyli takie docenienie argumentów drugiej strony, czy też stanowiska drugiej strony. Akit elfogadok, a te, akit el tudok én is fogadni, vagy akceptálni tudok. No, ale może po kolejnej konferencji.
de reméljük egy következő konferencián már eljutunk. Pán profesor Rydel przytoczył galerię postaci, które dzielą narody. Professzor urak itt több személyiséget is, történelmi személyiséget is bemutattak, akiket bizony ale każdy z nas nem tudunk egyformán értékelni. Zapewne może przedstawić postaci z polityki, które dzielą ludzi tego samego narodu. De gondolom, hogy vannak olyan történelmi személyiségek is, akik ugyanazon nemzeten belül is másként vannak értelmezve az egyik vagy a másik oldalon. Być może te dyskusje o jednych i o drugich pomogą zrozumieć argumentację obu stron. De itt elsősorban a diskurzusnak, a párbeszédnek arra van szükség, azért párbeszédre azért van szükség, hogy megértsük a másik fél érvrendszerét. No, najważniejsze, żeby to nie była rozmowa głuchych. Igen, tehát hogy ez egy ne egy fölülről kinyilatkoztatás, süketek párbeszéde legyen. Pán professzor Kis wspomniał o tożsamości wyszehradzkiej. Kis Dziecsaba professzor úr a Visegrádi önazonosságról beszél. Ja jestem ogromnym zwolennikiem, żeby coś takiego powstało. Myślę, że już się kształtuje. Én azt nagyon nagy híve vagyok egy ilyen önazonosságnak, és bízok abba, hogy már formálódóban van. Útban vagyunk e felé. Niezwykle istotne jest, żeby taka tożsamość mogła rzeczywiście ugruntować się we wszystkich państwach czwórki. Nagyon fontosnak tartom, hogy ez az önazonosság, ez az minden országban növekedjen, fejlődjen, megjelenjen. A historii rozmawiać szczerze i do bólu. De legfontosabb, hogy a történelemről őszintén tudjunk beszélni egymással. I na zakończenie pytanie. És engedjek meg egy kérdést a végére. Do wszystkich panelistów, a może też do późniejszych rozmów również minden przy okrągłym stole. Czy egy kérdést? Państwa zdaniem te dyskusje mogą w przyszłości doprowadzić do powstania jednego podręcznika historii dla Słowaków i Węgrów, a może nawet szerzej. Tak jak to powiodło się w polskim i niemieckim historykom, w tym roku wspólny podręcznik do historii będzie wydany. Hozott egy lengyel példát, nagykövet úr, hogy ebben az évben megjelenik a lengyel és a német tudósok vagy kutató közös történelem tankönyve, amely a lengyel és a német történelemre ütköző pontjaira is vonatkozik. A kérdése az hozzánk, hogy vajon hiszünk-e abba, vagy elképzelhetőnek tartjuk-e azt, hogy ilyen közös magyar-szlovák tankönyv megjelenik egyszer majd a jövőben itt nálunk is. Dziękuję za pytanie. Dziękuję bardzo, pan ambasador. Możemy pokraczować dalsze otázki. Folytathatjuk a további kérdések során. Tisztelt kongresszus, vagy tisztelt rományos ülés. Először az a kérdésem, hogy miután én nem vagyok történész, és kakukktojásként vagyok itt, vajon szólhatok-e? Igen. Jó. Szabadna előjáróban magamról annyit. A Budapesti Műszaki Egyetem nyugdíjas docense vagyok, holokauszt túlélő, aki pontosan átéltem a Horthy rendszer politikája alapján a végső megoldást. Hát ezt csak azért mondom előjáróban. Én nagyon hiányolom, hogy itt ezen a megbeszélésen sok szerepét senki nem érintette. Azért a papét, akit 12. Pius Slachta Margit a érésére, aki Rómába is elment, mert a magyar urak nem támogatták, és utasította a 7 szlovák püspököt, hogy fejezzék be, és ne deportálják azt a maradék 20 000 zsidót, aki itt Szlovákiába élt.
Erről egy szó nem esett. Nem esett arról se szó, hogy természetes, azon lehet vitatkozni. Nem is akarom, hogy a gróf Esterházy antiszemita volt vagy sem. Zárójeles mondat. Én, mint zsidó, pontosan tudom, hogy az egész világon nem imádnak bennünket. Nem szeretnek, hogy miért most erre, ugye nem sok idő van, hogy én ezt elmondjam. De azért azt gondolom, hogy az a mondata Esterházynak, hogy a mi jelünk a kereszt, és nem a horog kereszt, ez elhangzott. Azért tudom, mert az önök elnöke jelentette, hogy azon kapcsán, hogy egy Esterházy emléket, illetve szobrot felállítottak, hogy Esterházy Hitler hívő és fasiszta volt. Megítélésem szerint ez nem áll. Én akkor írtam egy levelet az Iván Gasparovicsnak, amire megjött a válasz, nem részletezem. Utána én megint adtam egy választ erre, miután a Szlovák Tudományos Akadémia történeti osztálya válaszolt. Most nem fogok azzal foglalkozni, hogy mit állítottam, mit cáfoltak, mi az igaz. Egyet mondok csak. Gróf Esterházy mentette a zsidóságot, lehetőséget biztosított arra, a Hortyhoz és az akkori magyar belügyminiszterhez, Keresztes Fischerhez fűződő kapcsolatai révén, hogy a magyar határon körülbelül 8-10 ezer magyarul kiválóan beszélő szlovákiai zsidó átmenjen, és időszakosan megmeneküljön. Mert utána 44-ben a Horthy megint elárulta őket. Ez egy más kérdés. Magyarul én azt emelném ki, lehet, hogy a Esterházy, sőt valószínű antiszemita is, hány példát mondjak erre, akik ennek ellenére mentettek zsidókat. Schindler, ugye? A náci párt tagja, 1200 zsidót mentett meg. Ajcsi Zsilinszky Endre, aki fajvédő volt, és utána, 42 után a parlamentben követelte a zsidó törvények visszahozását. Én úgy gondolom, hogy ebben a kérdésben Gróf Esterházy Jánosnak, és ezért kértem szót, egy olyan humanista volt, aki a keresztény vallás, a katolikus vallás hitele alapján igenis mentett embereket. Itt van egy olyan papír, hogy 40-ben hogyan fordult, hogyan nyilatkozott a Yad Vashemnek egy ott élő, Izraelben élő szlovák, aki az egész családját hogyan mentette meg, Esterházy János, de több ilyen eset is volt. Én nem szeretném ezt a kérdést se dramatizálni, se nem, hanem, és nem, ez nem zsidó kérdés csupán. Ez emberi kérdés, hogy igenis, mint ahogy nálunk Magyarországon is a múlttal való szembenézés elég nagy hiányossággal bír, ugyanúgy az az érzésem az elmondottak alapján, hogy itt is lenne mit tenni, elnézést, ha én nagyon szigorúan szóltam. A zárszó annyi, én azzal fordultam Iván Gasparovics elnök úrhoz, hogy meg kéne fontolni azt, hogy Esterházy János, akit a Szovjetunióba is rehabilitáltak, most sorolhatnám a dolgot, hogy szlovák állam legyen nagyvonalú, és ne tegyen ebben a kérdésben megfelelő lépéseket. Én csak egy példát mondok, önök sokkal jobban ismerik. Akkori Tisóféle fasiszta kormány
belügyminisztere, Sanyó Mach, elküldték a Szovjetunióba? Elvitték? Nem. Hány évet ült börtönbe, és utána ágyban párnák között halt meg? Legyen a szlovák kormány és önök emberségesek, hogy kapja meg a méltó és megfelelő, nem elismerést, hanem nyugodjon békébe végre Gróf Esterházy János. Ezt mondja önöknek egy zsidó. Köszönöm. Szanowni Państwo, odnosząc się do tutaj zaprezentowanych tez, chciałem zwrócić jeszcze uwagę na jeden problem. Kedves jelenlők, engedjenek még egy szempontot felhozni az elhangzottakhoz. Odnosząc się do tezy pana Andrzeja Podolca, czy był Janosz Esterházy antysemitą, czy nie? Podolec történt professzor úr megjegyzéséhez, hogy antisemita volt-e Esterházy, vagy sem. Trzeba powiedzieć, że zjawisko takie nie było czymś odosobnionym, nie było przynależne tylko do państwa słowackiego, czy do państwa węgierskiego. W Polsce też mamy doświadczenie wybitnej postaci, która przejawiała, co tu dużo mówić, antysemityzm w okresie II Rzeczpospolitej. Az ilyenfajta ellentmondások nem csak a magyar vagy a szlovák történelemre vagy a elmúlt történeti időkre vonatkoznak, hanem el kell mondanom, hogy Lengyelországban is nagyon sok olyan személyt ismerünk, aki a két háború között számtalan antiszemita kijelentést, megnyilvánulást tett. Mam tu na myśli chyba najwybitniejszego, najbardziej znanego franciszkanina w dziejach XX wieku, a mianowicie ojca Maksymiliana Kolbe, co może wydać się zaskoczeniem dla co niektórych. De hadd mondjak egy nagyon ismert nevet, Maximilian Kolbe atyának a neve, ugye ismerős mindenki számára. Az ő édesapja, például egy franciszek, egy ilyen személyiség volt. I tutaj, proszę Państwa, może być zaskoczeniem, że przyszły święty głosił w 1936 roku tezy, że jeżeli się skrzywdzi osobę pochodzenia żydowskiego, to nie ma nic z tym złego. Sőt, maga Maximilian Kolbe is azt mondta 36-ban egy kijelentésébe, az volt, hogyha a zsidó személyek ellen elkövet valaki valamilyen büntettet, az nem bűn. Niemniej jednak przychodzi godzina próby i wtedy stosujemy biblijną zasadę, po czynach ich poznacie. A mindenkinek az életébe eljön a próba ideje, amikor valóban megismerjük a szavak, mit akarnak a kimondott szavak, és mit akarnak az igazi tettek. Dziś świat w przypadku Kolbego nie pamięta słów, które były wypowiadane na łamach naszego małego przyjaciela, małego katolika. Ma már senki nem emlékszik Kolbe atyának arra a kijelentésére, amit a zsidók ellen tett, egy kis, és még ezt le is írta egy ilyen kis füzetben. Ale przechodzą do historii gesty w postaci dzielenia się chlebem w obozie, w bardzo skrajnych sytuacjach z osobami pochodzenia żydowskiego. Hanem a történelem azt fogja róla följegyezni, hogy miként eljött a próba ideje az auschwitzi koncentrációs táborba, miként osztotta meg a kenyerét a zsidó fogolytársaival. I do rangi symbolu przeszła heroiczny czyn, kiedy ojciec Kolbe zamienia się z osobą idącą na śmierć. És miként áldozta föl életét egy vele együtt élő, vagyis elítélt, halálra ítélt fogolytársa életben maradásáért. I odnosząc się do tezy zaprezentowanej zarówno przez doktora Podolca, jak i obecnej w referacie pana doktora Jana Mitacza, jakoby Esterházy wspólnie z Włochami, Polakami i Niemcami dążył do rozczłonkowania państwa czechosłowackiego, wydaje mi się, że tutaj istnieje bardzo fundamentalne nieporozumienie. Az a kijelentése Podolec professzor úrnak, illetve Mitács professzor úrnak, hogy Esterházy János egyenrangú részvevője volt Csehszlovákia szétdarabolásának Németországgal, Olaszországgal, Lengyelországgal, egy súlyos félreértésen alapul. Musimy na ten okres patrzeć jako na bądź co bądź rozpaczliwe próby
pewnych narodów uniezależnienia się, czy zagwarantowanie bezpieczeństwa, kiedy to bezpieczeństwo zostało poważnie nadwyrężone. I różnych dróg. Niektórzy próbowali robić to własnymi siłami, skupiając wokół siebie mniejszych narodów. Niektórzy próbowali czynić to, opierając się na mocarstwach. Ez az időszak a próba ideje volt. Sok a kis állam és annak a képviselői, vagy kis népnek a képviselője megpróbált, vagy kétségbeesetten megvédelmezni a maga önállóságát, függetlenségét. Mások ugyanilyen kétségbeesésekkel, kétségbeesett próbálkozásokat tettek arra, hogy megteremtsék a saját államiságukat, önállóságukat. Míg mások pedig saját céljaik eléréséhez keresték a nagy országok, a nagy hatalmak, úgymond pártfogós támogatását. A tutaj wydaje się, że głównym grzechem była daleko idąca niekonsekwencja w traktowaniu haseł, które przyświecały kreowaniu porządku międzynarodowego. Azt hiszem, hogy a fő bűn az volt, hogy nem vették komolyan, nem vette senki komolyan a nemzetközi egyezményeket, amelyek ebben az időben érvényben voltak. Przede wszystkim zasady a etnicznej przynależności ziem i przynależności do tych narodów, które do tych państw, które zamieszkiwane były przez dane narody. Például senki nem vette figyelembe az önrendelkezés, Wilsoni önrendelkezési elveket, az etnikai területek hovatartozásának jogát megszabó elveket, amelyeket nemzetközi jogok garantáltak. Jeśli na to nałożyły się niestety ambicje terytorialne poszczególnych państw, a co trzeba przyznać na tamte czasy było błędem, aczkolwiek nikt w kategoriach błędów wtedy nie postrzegał, niestety skutki, spowodowało to takie skutki, że do dzisiaj właśnie toczymy dyskusję na temat postaci, czy zjawisk, które dezintegrowały nasz region. Koncentrujemy się na nich, zamiast spojrzeć na historię jako na nauczycielkę błędów. Igen, tehát kicsit lerövidítem, a személyiségekben keressük a hibát, holott ezek a személyiségek, ezeknek keressük az árnyoldalait, holott ezek a személyiségek, ők maguk is áldozatai voltak a kornak. Nem velük kellene kezdenünk a boncolgatást, az elemzést, hanem azzal a korral, ami kitermelt ilyen viszonyokat, hogy ennyire összetett és bonyolult történelmi helyzetek állhattak föl, állhattak egymással szemben, és döntötték el mindmáig kihatóan a történelm sorsának menetét. Dziękuję. Dziękuję pekne. Kis tanár úr, Csaba tanár úr jelentkezik. Köszönöm szépen. Kaptunk egy kérdést a nagykövet úrtól. Igazából Szarka László tudna válaszolni erre. Mert évek óta folyt egy munka, egy olyan tanulmánykötet elkészítésére, amelyben egymás mellett szlovák és magyar történészek ejtik ki véleményüket összesítve egy-egy korszakról. Na most ez a munka már elérkezett egy elég jó fázisban. Én azt remélem, hogy ez majd mód, hogy meg is jelenjen. Nem tudom, hogy Szarka László kíván-e hozzászólni, csak a nagykövet úr megkérdezte, tehát azért ezt fontosnak tartottam. Egészen röviden szeretnék reagálni arra a kérdésre, hogy Esterházy és a Bécsi döntés, illetve a revízió kérdésének a viszonya. Nagyon fontos tudnunk azt, hogy a magyar revíziós külpolitikai doktrína három alapelvre épült. Az egyik alapelv, a magyar revíziós külpolitika doktrínájának az egyik alapelve az volt, hogy fokozatosság és lehetőség szerint el kell érni a maximumot a területek visszaszerzésében. Első szint az etnikai revízió, az, ami egy adott pillanatban, hogyha ezt a nagyhatalmak biztosítják, akkor az etnikai területek egy nemzetközi nagyhatalmi támogatással automatikusan visszajönnek.
A másodikban történeti területeken népszavazás vagy más formában a revízió kiegészülhet például Kárpátalja vagy a Bánság területével, és egy harmadik esetben, és ezzel válna integrálisan a revízió teljessé, hogyha azok a nemzetek, amelyek időközben nemzetté nőttek, a magyar diplomácia például Pozsonynak azt üzeni, hogy levontuk a történelmi tapasztalatot, 1930. szeptember 19-én Kánya Kálmán küld a magyar nagykövetőn keresztül egy üzenetet a szlovák néppárt vezetésének, és a szlovák nemzet számára teljes körű autonómiát biztosítunk, ha visszatér Magyarországra. Ezzel együtt ez a magyar revíziós doktrína egy álomvilág, mert 1933-tól ebben a térségben a német akarat, a hitleri Németország akarata érvényesül, és ez a hitleri Németország 1938. augusztusában Kielben Horthy Miklós kormányzó és a magyar kormányzat több képviselőjének a jelenlétében fölkínálja egész Szlovákiát, egész Kárpátalját Magyarország számára, azzal a feltétellel, hogy a Magyarország katonailag elsőként rátámad Csehszlovákiára. 1938-ban Horthy Andorka Rudolf, a magyar vezérkar főnöke ezt a javaslatot állal magasságos égnek nem fogadták el. Magyarországnak ugyanis a revíziós doktrinájában az is beletartozott, hogy lehetőség szerint békés úton kell a revízióknak megtörténni. Magyarország tehát nem vállalta el ezt a szerepet, és Magyarország próbálta a nagyhatalmi támogatást megszerezni, és ez hát a legszerencsétlenebb módon történt a müncheni szerződés egyik mellékletében. Azt szeretném mondani, hogy Esterházy János ebben az egész folyamatban egy epizód szereplő, aki ráadásul egy pont ellentétes logikával működik, mint a valóságban, ami megtörténik. Nem etnikai revíziót akart, hanem egy magyar-szlovák kiegyezés alapján a szlovák tartománynak, Szlovákiának és Ruténiának, Ruszinszkónak a visszatérését akarta. Számára tehát ez egy vereség volt, ami bekövetkezett. Erről többször nyilatkozott, főleg a lengyel diplomáciáknak, Bekéknek és Sembekéknek elmondta, hogy a magyar diplomácia rettenetes szerepet játszott abban, hogy nem volt képes a szlovák párt részére egy olyan ajánlatot tenni, hogy ne Prágával tárgyaljanak, hanem Budapesttel. Tehát ebből a szempontból azt gondolom, hogy Esterházyt, ha majd egyszer valóban a források alapján, és nem a 48-as népbírósági ítélet alapján fogjuk vizsgálni, mert pillanatnyilag fogjai vagyunk egy halálos ítéletnek. Amikor Esterházyt halálra ítélték, háborús bűnösként. Ha nem ez alapján fogjuk megítélni, hanem a források alapján, akkor van mód arra, hogy elkezdjünk egy értelmes párbeszédet ennek a kérdésnek a megítélésében. Hasonlóképpen úgy gondolom, hogy az ő zsidó ügyekben vállalt szerepe is csak akkor válhat igazából történész vitává, hogyha a Jadvasemtől kezdődően mindenki, aki dönthet ennek a kérdésnek a megítélésében, nem lesz az alatt a súly alatt, hogy egy háborús bűnössé minősített emberrel van dolga. Így tehát azt mondhatjuk, hogy a történészeknek most van ideje bőven, mert ez nem várható a közeljövőben. Így tehát a történészek készülhetnek a levéltári források elemzésével, megszabadulhatunk ettől a nyűgtől, tehát nem figyelünk oda. A magyar történészek pillanatnyilag Esterházy János nem hajlandók háborús bűnösként kezelni, hanem egy aktív politikusként kezelik. A szlovák kollégák nem tehetik meg, mert ők Szlovákiában ezt a háborús bűnös logikát kell, hogy képviseljék, hiszen az országuk érvényes, jogi álláspontja érvényes. Tehát ezzel is figyelmeztetni szeretném, vagy jelezni szeretném, hogy ez a vita nem olyan meddő, mint ahogy kinéz. Ez a vita folyamatosan folyik, és vannak a szlovák történetírásban is, meg a magyarban is olyan kollégák, akik közelebb kerültek már egy-egy kérdésben, és vannak, akik egyre távolodnak egymástól. Tehát nem szabad úgy megítélni, hogy most a szlovákok meg a magyarok itt ebben a kérdésben soha nem fognak egyetérteni. És azok a szimbolikus szerepek, amelyeket például Miklósko elnök úr képvisel, meg sokan mások, ezek nagyon fontosak, mert a közvéleményben ezt a vitakészséget, ezt a dialógus készséget segít. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Még Molnár Imre jelentkezik. És jeden diskuszni prispavaga koncsíme. Bocsánatot kérek, többször is megszólítottak, ezért engedjék meg, hogy megköszönjem
a jelenlévő szlovák történész kollégáknak, hogy eljöttek erre a konferenciára, annak ellenére, hogy Podolec professzor úr azzal kezdte az előadását, hogy Eszterházy János kutatása nem tartozik a szlovák történetírás fősodrának a vonalába. Én azt hiszem, hogy ezekből az előadásokból nem csak a szlovák álláspont bontakozott ki markánsan, hanem egy csomó olyan pozitív dolgot is hallottunk Eszterházy János személyével kapcsolatban, amelyet ez idáig nem nagyon ismert el a szlovák oldal. Például a magyarországi szlovákok érdekében való föllépés. Na most itt csak egy dolgot szeretnék megemlíteni. Amikor Podolec úr végig sorolja Eszterházy János parlamenti felszólalásainak elemzését, és azt mondja, hogy Eszterházy kizárólag a szlovákiai magyarság érdekében, annak ügyei védelmezésében szólalt fel, akkor nyilván ez szlovák oldalról értelmezhető így, hiszen a szlovákiai magyarság képviselője volt. De ha megnézzük, hogy ezek között a témák között ott szerepel a szlovák koncentrációs táborok bírálata, az, hogy egyáltalán létrehoznak ilyen táborokat, és idézem Eszterházyt, ahova büntelenül bárkit bezárhatnak, hogy létrejön a személyi kultusz annak minden következményével együtt, hogy létrejön a propaganda minisztérium, hogy eltörlik a természetes társadalmi felosztást, a társadalmi csoportokat se lette, a rendi felosztás lép életbe. Ez vajon, ezek a kérdések csak a magyarokra vonatkoztak? A koncentrációs táborokban csak magyarokat zártak be? Eszterházy úgy reagál sokszor a szlovák társadalom és történések menetére, hogy becsomagolja az ügyet a magyar kérdésbe. Például a Hlinka gárda kapcsán ezt mondja, a magyarokat mélységesen sértő és őket testi és vagyoni épségükben veszélyeztető kilengések legtöbbnyire sajnos a Hlinka gárda égisze alatt történnek. Majd folytatja, semmi esetre sem lehet hivatása egy ilyen gárdának az, hogy egyes tagjai éjszaka köveket dobáljanak gyanútlanul alvó emberek ablakába. Hinni szeretném, hogy ezek a tünetek csak átmenetiek, és be fog következni itt is a józan belátás politikája. Akkor mondja ezt a Hlinka gárdáról, amikor folynak a zsidó pogromok. Aki akarta, az érthette, hogy mit akart mondani Eszterházy János, aki nem akarta, az nem értette. A másik ilyen dolog, hogy Eszterházyt ugye itt előbb is, és ez most nem újság, Eszterházyt a nácizmus szlovákiai képviselőjének nevezik, kihagyva azt, amit Lebovics Imre bácsi, mert nem mutatkozott be, és nem mutattuk be, bocsánat, Lebovics Imre volt az első felszólaló, amit elmondott a kereszt és a horogkereszt kapcsán, és azt, hogy Eszterházy hányszor nyilvánosan elhatárolja magát a nemzeti szocializmustól, annak eszmekörétől. Azt mondja, ehhez semmi közünk nincsen. Tehát én azt mondanám, hogy itt az elhangzott pőstjéni jegyzőkönyvnél is kimaradt, hogy valóban az erdődi család tulajdona volt, de egy zsidó bérlőtől kobozzák el, Winklertől, történetesen tudom, ipolysági származású volt szülőföldemről. Ezt az ügyet is arra használja föl, hogy jogtalanul koboznak el vagyonokat emberektől, törvénytelenül és jogtalanul. Egy történetesen, egy példánál kapcsolatban egy általános jelenségre mutat rá. Ha ezek a szempontok is beleférnének egyszer a szlovák történetírás kutatásaiba vagy megállapításaiba, én azt hiszem, hogy otthon lennénk. Valóban nem az a cél, hogy közös platformra jussunk, hanem talán az, hogy legyenek olyan pontok, amik egy ember életében, és nem hiszem, hogy nincsenek, nem léteznek, amit a magyar és a szlovák oldal is akceptálni tudna, és aztán valóban békét hagyhatunk Eszterházy Jánosnak. Köszönöm szépen. Nehnevajte sa, ale predsa len pán doktor Podolec chce odpovedať, alebo teda vyjadriť sa k tomuto diskusnému príspevku a v celku asi. Ďakujem, ja možno len stručne, nechcem už veľmi zdržovať. Pokiaľ ide o ten...
údajný Esterházyho antisemitizmus. Ja som ani vo svojom príspevku nekonštatoval, ja som len citoval jeho vlastné vyjadrenie. A samozrejme, celá diskusia sa nesmie točiť len okolo hlasovania o ústavnom zákone, ale bolo tu, ako som aj v príspevku povedal, bolo tu väčšie množstvo noriem, ktoré hlasoval a ktoré aj verbálne podporil. A na margo toho, že jeho kritika v sneme bola orientovaná aj širšie, no neuberám licenciu nejakým spôsobom to interpretovať širšie, ale vždy on výslovne to dával do súvislosti výlučne s otázkou maďarskej menšiny. Tie Piešťany spomínané tam výslovne hovorí, že to, že je to odobraté židovskému nájomníkovi, je v poriadku, lebo to on schvaľuje vylúčenie Židov z hospodárskeho života, ale na druhej strane odsudzuje to, že bolo odobraté vlastníctvo, že to bolo zoštátne, že bolo odobraté vlastníctvo Erdődyovcom, takže len toľko. Ďakujem pekne, köszönöm szépen az előadók előadásait, a hozzászólásokat. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé prednášky a zároveň za diskusné príspevky aj za účasť a zároveň odovzdávam slovo organizátorovi, hlavnému organizátorovi. Köszönöm szépen mindkét szekció tagjainak, hogy megtartották előadásukat. Andrej Tóth úrnak és Zsilka Tibor professzor úrnak szintén köszönöm a szekció vezetést.